Az egyszeri király nagyon megunta már, hogy neki minduntalan paprikás csirkét, pástétomot, tortát, kalácsot és egyéb zsannamannát kell ennie, aztán kiadta a szigorú parancsot, hogy olyan ebédet tálaljanak fel neki, amilyet még nem evett, de azért jó is legyen. No, gondolta a szakács, most kitesz magáért. Egymás után hordta a király asztalára a jobbnál jobb ételeket. Sorra került ott minden. Mézes tojás, cukorba forgatott sült malac, krémes hal, tejben sült dióbél. Hiába. A király fanyalgó ábrázattal tolt el maga elől a tálakat. Aztán, mikor a megszeppent szakács a 13. tálat tette elébe, mérgesen felkiáltott: elég volt! Ha nem hozol olyat, amilyet még nem ettem, leüttetem a fejedet. A szakács bánatba merülve kullogott ki a konyhába. Törte a fejét, vajon mit főzön, de semmi okosat nem tudott kitalálni. Már szinte a nyakán érezte a hóér pallosát. No, ennek felesett tréfa. Hón alá csapott egy kenyeret, aztán búcsút vett a kapufélfától, s világgá ment. Másnap eljön megint az ebéd ideje. A király leül az asztalfőre, ebéd meg nincs sehol. Ilyen eset még soha se fordult elő a palotában. A király nyomban kiadta a parancsot, hogy a szakácsot vasra verve azonnal vezessék elébe. De hol volt már akkor a szakács? Híre, pora sem volt a palotában. Előállt hát a főasztalnok mester. Felséges királyom, jelentem aláson, a szakács megszökött. A király lángba borult mérgében: se ebéd, se szakács. Hát utolsó emberi az országban, hogy délben még nem is eszik. Azonnal nyergeltetett, lóra parancsolt egy szakasz katonaságot. Ő maga lovagolt az élükön mérgesen, hégyomorral. Elnyargaltak az ögevény szakács után, meg is találták a nyomát, és azon elindulva harmadnapra egy erdőségbe jutottak. Addig őgyelektek össze-vissza, amíg egyszer csak megpillantották a szakácsot egy nagy tölgyfa tetején. A király felkiáltott hozzá: gyere le, ebatta, mert lelőlek! De a szakács meg sem moccant. Tetette magát, mint a halott volna, aztán csak az ágak tartanák, hogy le ne pottyanjon. De a király megparancsolta, hogy vágják ki a fát. Hozzá is fogtak a katonák. De hát a favágást nem a katonák számára találták ki. Meg aztán nem is nagyon igyekeztek a vágással, mert sajnálták a szakácsot. A király biztosan ki fogja végeztetni, pedig kár lenne érte. Mert a konyháról sok jó falatot juttatott nekik. Azt a sok finomságot, amire a király rá se tudott nézni, mind szétosztotta közöttük. És a katonák egy szóval sem mondták, hogy nem kérik a prófunt mellé a paprikás csirkét vagy a malacsültet. Látta a király, hogy így, míg a világ, soha nem lesz kivágva a fa. Megijedt erre a szakács. Kiejtette a kenyeret a hóna alól, aztán leesett az a fa alá. A király
Elcsodálkozott rajta, hogy hát ez vajon mi lehet? Ez bizony itt kenyér, ami nem királynak való, hanem csak a szegény embernek. A király megkóstolta. Na, ilyen finom eledelt még nem ettem, amióta kioldoztak a pólyából. Soha sem mondtad, te gézengúz, hogy ilyen jó ízű eledelt is tudsz készíteni. Gyere le, te! Megkegyelmezek neked. Erre a jó szóra megjött a szakács bátorsága. Lemászott a fahegyéből, és a király elébe járult. A legszigorúbban megparancsolom, hogy akármit teszel a mai naptól fogva az asztalra, el ne hagyd mellőle a kenyeret.